Na, de gyertek testvéreim, setup tourra. Hát ott szégyen sarok, hát arról nem mondok semmit. Kemény led, az ugye egy másik, azt mutatom így, nagyon kemény. Hashtag Aldis led. Akkor nem tudom, egyszer kaptam valahonnan, aztán ki kellett ide raknom. Pennis lámpa, vagy Penny vagy, nem tudom már honnan van, Penny vagy ilyen, mindegy, valamilyen volt. Akkor nem tudom már ez az asztal milyen, nem tudom, már rég vettük, annyit tudok, hogy szép van firkálva. Jó, oda inkább nem max, oda szoktam rakni az üdítőket, ha van. Akkor laptop, Lenovo laptop, egyébként elvisz minden teljesen jól, legalábbis én a YouTube-ot szoktam ezen használni, játszani. Nem annyira szoktam egy ideje. Akkor Canon laptop, billentyűzet egérrel, kis Eterniko egérpad, az most ne törődjetek, hogy tiszta koszt. Itt a másik konnektor, onnan töltöm a füles, meg a telefonomat szoktam. Most ne nézzétek azt, hogy Oppo a töltő, egyébként Samsungon van, mindegy. Akkor itt JBL fülhallgató és powerbank. Akkor polc, kis művirág, műnövény, nem tudom minek, egyszerűen valamennyire emlékeztessen arra, hogy a kintre. Ferenc, őróla lesz majd külön videó valamikor, nem tudom mikor. Akkor JBL-nek a doboza, egyébként én nagyon szeretem. És Prime, ugye ez Lego Icarus legszebb, kb. Majdnem de a legszebb része a polcnak. Kis mávos bérlet, sose felejtsem el. Ugye itt Bluetooth fülhallgató, amit nem használok videóhoz, mert nem hallatszódna benne, hogyha beszélnék. De jó kis Ford Mustang, Coca-Cola üveg, még egy műnövény. Akkor itt a laptop töltő, egy 2020-as, 2022-es Alfa Romeo Forma 1-es, egy Kodak EasyShare kamera, amit nem használok, mert nem kapcsol be egy ideje. Akkor egy ilyen kis random busz, nem tudom, ezt egyszer még egy játszón vettem kisgyerektől, azt is majd elmondom külön videóban. Ugye a telefonom doboza, kínai Oreo, amúgy nagyon finom. Kínaiból Fanta, rágos doboz, de az csak azért van itt, mert ugye benne van a rágos, hogy kell akkor. Na, ugye itt lejjebb megyünk, a laptop mögött most aztán nincs ott semmi, mondom. Oda szoktam betenni, hogyha nem használom a billentyűzetet, az egért, meg az egérpadot szoktam. Na, azt a papírt fogjuk el, egyébként azt is elmondom majd. Lego set, a McLaren-es, nem tudom, hogy van-e valakinek, egyébként nekem nagyon tetszik. Ugye itt ez a garázs lényegében. Itt van a két ember hozzá, meg csináltam egy ilyen kis asztalt lényegében, ahol lerakják a sisakokat. Akkor mi van még? Szék, hát Furry szék, amúgy nagyon jó kis gamer szék. Ne törődjetek azzal, hogy koszos, mert na, egy másik fülhallgató, ezt szoktam néha használni, de most már nem annyira, akkor ugye töltöm. Na de ez, majd nem sokára lesz másmilyen content, ahhoz fog ez kelleni, egyébként ilyen Esperanza kormány pedállal, nem akarom most teljesen kibontani, mert egy fél évig még visszarakom, föl a kamerával, igen, a kamerával. Jó, akkor kukák.
témám, azt nem részletezem. Akkor azt előtt a fekete hosszabbítónak a kábele és egy lábmasszírozó. Na, egy dolgot, amit mondtam, ez a papír, ez lényegében, aki látta, pénteken volt Újpest Puskás Akadémia, ez annak abból a szállításból. Ne szállj. Hát, most ennyi lényegében. Majd valamikor találkozunk, az már nem tudom mikor lesz. Nem sokára, most egy hét kb. Nem tudom. Szóval, sziasztok gyerekek, ha tetszik, például nyomjatok egy lájkot, köszi szépen, meg fel is iratkozhattok már, ne bántsátok, verjétek szét a lájkot és a feliratkozást. Szóval, sziasztok gyerekek, ez én voltam. Jó hétvégét mindenkinek, már nem sokat kell kibírni a tavaszi szünetig. Na csumisztok!